Szükség. Jobbra, balra, át. Ilyen. Terelvényt igazít. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink! Tisztelettel és szeretettel köszöntöm Önöket a szervezők, Mészáros László dandártábornok úr, protestáns tábori püspök, Horváth Kornél őrnagy úr, katolikus tábori lelkész, Vitéz Zsolt Gyula úr, a Vitézi rend helyettes főkapitánya, Vitéz Béres Ferenc úr, Magyarország törzség törzskapitánya, dr. Görög István ezredes úr, a Honvédség és Társadalom Baráti Kör székesfehérvári szervezete elnökhelyettese, és a házigazda, a Katonai Emlékpark Pákozd ügyvezetője, Görög Viktória nevében Szent László lovagkirályunk ünnepén. Ezen jeles napon közösen idézzük fel alakját, örökségét, korának szellemiségét, liturgikus és kulturális elemekben gazdag programunk során. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm
dr. Tanárki Gábor főispán úr képviseletében Budai Attila urat, a Fejér megyei kormányhivatal főigazgatóját, Horváth Miklós Csaba urat, Székesfehérvár megyei jogú város alpolgármesterét, Horváth Tamás István úr képviseletében dr. Szolcsánszky Márton alezredes urat, a Honvédelmi Minisztérium katonai örökség főosztály főosztályvezetőjét, Antal László István vezérőrnagy úr képviseletében Szloszjár Balázs dandártábornok urat, a Magyar Honvédség Összhaderőnemű Műveleti Parancsnokság parancsnokhelyettesét, Králik Tibor vezérőrnagy úr képviseletében Víg Tibor alezredes urat, a Közép-Európai Több Nemzeti Hadosztályparancsnokság parancsnoki irodavezetőjét, Topor István ezredes urat, a NATO erőket integráló elemparancsnokát. Tisztelettel köszöntöm a tanintézmények vezetőit, pedagógusait, a vármegyei és települési intézmények vezetőit, valamint a társadalmi szervezetek vezetőit, tisztségviselőit és tagjait. Kérem, hallgassuk meg együtt a himnuszt. Adás középről, zászlókkal, tiszteltek! Tisztelt Hölgyeim és Uraim, tisztelettel kérem fel Görög Viktóriát, a Katonai Emlékpark ügyvezetőjét ünnepi beszédének megtartására. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves emlékezők! Örömömre szolgál, hogy ismét itt köszönhetem Önöket a Katonai Emlékpark egyik meghatározó rendezvényén, Szent László lovag királyunk ünnepén. Ezen ünnep évről évre egyre nagyobb szerepet tölt be nemzeti emlékhelyünk életében. Nem vetődhet fel a kérdés, hogy miért tekintünk vissza 7 évszázadot, hiszen történelmünk igazolta, hogy a Szent László által képviselt értékek mind a mai napig értékmérők és követendők. Hagyományunkhoz híven Nagy Benedek szobrászművész alkotásának árnyékában emlékezünk lovagkirályunkra, aki nem csak saját korának volt meghatározó alakja, hanem bölcs vezetésével a Magyar Királyságban megteremtette a béke és a rend alapjait. Személyében egyesült a katonai erény és a keresztény hit, melynek példája még évszázadokkal később is hatással volt és van harcaink, csatáink hőseire. Szent László vitézsége és katonai erénye minden katona számára követendő példa, mely erények nem hiányoztak a Pákhoz-Pátka-Sukoró háromszögben vívott győztes csata nemzetőreiből és honvédeiből sem. Hősiességük és összetartásuk okán képesek voltak felülkerekedni Jellasics, Horváth Bán csapatain. Hadseregünk gyökerei ezen hősiességben és katonai erényben keresendő, melyből a mai napig erőt és elkötelezettséget meríthetünk.
Tisztelt megemlékezők! A bátorság, a hűség, a hazaszeretet olyan értékek, melyek iránytűként szolgálnak számunkra az életben. Legyen ezen férfi kitartása és elkötelezettsége olyan példa, mely még sokáig utat mutat számunkra a mindennapokban. A jövőben is mindent megteszünk annak érdekében, hogy a Katonai Emlékpark méltó módon jelenítse meg hadtörténelmünket, és hitelesen emlékezzen és emlékeztessen annak kimagasló jelentőségű személyeire. Köszönöm megtisztelő figyelmüket! Tisztelettel köszönöm a Katonai Emlékpark ügyvezetőjének gondolatait. Megemlékezésünk folytatásában egyházi énekek, dalok, prózarészletek, mondák és imádságos gondolatok hangzanak el, melyben közreműködik Mészáros László dandártábornok úr, protestáns tábori püspök, Horváth Kornél őrnagy úr, katolikus tábori lelkész, valamint a helyőrségi zenekar és Németh Irma népi énekes. Dicsőség az Atyának, a Fiúnak és a Szentléleknek, miképpen kezdetben volt, úgy legyen most és örökkön örökké. Amen. Kegyelem néktek és békesség Istentől, a mi mennyei Atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Tisztelt emlékezők, Isten igéjét olvasom előttetek a Példabeszédek könyvéből, a 15. fejezet 9. verséből a következőképpen. Az igaz ember útját az Úr egyengeti, de a gonosz ember útja veszedelembe visz. Ezen a mai alkalmon Magyarország nemzetté formálásában tevékenyen részt vállaló Szent László királyra emlékezünk, akinek személye és életműve nem csak a magyar történelem, hanem a keresztény hit számára is rendkívüli jelentőséggel bír. Szent László nem csupán hadvezér, államalapító, Szent István utáni második nagy királyunk, hanem példaképe annak, mit jelent Isten szerint élni vezetőként, harcosként és keresztény emberként. Krisztus igazságát megismerve igyekezett igazságot és jogot gyakorolni az Úr előtt, ahogy Jeremiás próféta mondja a jó királyról. Tette ezt olyan időben, amikor minden képlékeny volt, amikor folyamatos volt a külső és belső szorongattatás. A históriás irodalom szerint igazságossága és bölcsessége olyan volt, amit még az ellenségei is elismertek. Nem tűrte a hamisságot, szigorú, de igaz törvényeket hozott. Hitt abban, amit a Példabeszédek könyvében így olvasunk, igazsággal, igazság által erősítetik meg a királyi trónot. Ennek szellemében vezette a fiatal keresztény államot,
ami ekkor még erőt próbáló harcokat vívott, nem csak a lelkekben, de a végeken is. Nem csak karddal, de hittel is győzött. Nem csak király volt, de valódi vezető, akire szüksége volt a hazának a rendelt időben. Példája ma is időszerű. Egy olyan világban, ahol sokszor elmosódnak az igazság határai, ahol a hit nem mindig látható, szükség van olyan példákra, mint az övé. Olyan vezetőkre, családapákra, tanító emberekre, akik nem saját dicsőségüket keresik, hanem az igazságot, a jót és az isteni akaratot. Ahogy Pál apostol tanítja nekünk a korintusi levél, az első korintusi levélben egészen pontosan. Hallgassátok csak! Legyetek tehát álhatatosak, rendíthetetlenek, buzgolkodjatok mindenkor az Úr munkájában, hiszen tudjátok, hogy fáradozásotok nem hiába való az Úrban. Azt gondolom, Szent László életútját is átszövi ennek az igének a valósága. Egyengetett út volt az övé, de bizonyosan nagyon nehéz. Isten irányítása alatt állt, és vezette őt a földi uralom egészen legnagyobb csúcsáig, ami királlyá tette őt. És hogy miért történhetett ez így? Mert nem a saját dicsőségét kereste, sokkal inkább Isten akaratát. Szent István öröksége ugyan már gyökeret vert, de folyamatosan erősíteni kellett, nem csak szavakkal, hanem tettekkel is. Gondoljunk csak a kunok és a besenyők ellen vívott csatáira, ami hosszú időre lehetőséget biztosított a gyarapodásra és a fejlődésre. Talán mondhatom, még a történészek is egyességre jutottak abban, hogy az igazság, a bátorság és az Istenbe vetett bizalom testesült meg benne. Ha kitekintünk Európára, láthatjuk, hogy Szent László király kortársai között olyan uralkodók tűnnek fel, mint 7. Gergely pápa, aki a pápaság függetlenségéért küzdött a császári befolyás ellen. Vagy a kanosszajárásról ismert 4. Henrik császár, aki szintén harcolta maga és nemzete harcait. Ebben a politikailag feszült korban, ahol a formálódó Európa is sok tekintetben a helyét keresi, láthatjuk, hogy Szent László bölcs és hitvalló uralkodóként járja a maga magyar útját. 1091-ben Horvátország királyává is megválasztják, ezzel erősítve a magyar állam európai súlyát is. Példája ma is időszerű. Abban a korban, amikor erkölcsi bizonytalanság, háborúk és megosztottság jellemzi az életünket. És ez így volt az ő idejében is. És ő arra törekedett, igyekezett, hogy világító fákjaként mutassa meg, hogyan lehet egyszer erős kézzel vezetni, és alázatos szívvel szolgálni. Pál apostol a Timóteushoz írt levelében ezt mondja: a nemes harcot megharcoltam, futásomat elvégeztem, a hitet megtartottam. Egy király, aki harcolt az ő népéért. Megfutotta történelmi pályáját, és minden viszontagság között igyekezett megtartani Istenbe vetett bizadalmát, hitét. Tisztelt emlékezzünk, mit tanulhatunk Szent Lászlótól, Szent László király örökségéből ma, mi a 21. században? Megtanulhatjuk tőle, hogy miért fontos a rendíthetetlen hit, amely nem hajlik meg a világ szelének. Tanulhatjuk az igazságosságot, amely nem embereknek akar tetszeni, hanem Istennek. Ami nem rettegést jelent, hanem mély tiszteletet és engedelmességet. Legyen számunkra példa abban is, hogy a hatalom sohasem öncél, hanem szolgálat. Ahogy Jézus tanítja nekünk, aki közöttetek első akar lenni, az legyen a szolgátok. Hadd legyen ez így. Amen. Köszönöm, hogy figyeltek rám. Az Atya és a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Mennyei Atyánk, igazság és hűség Ura! Szent László királyra emlékezünk, akit a magyar nép nem csak uralkodónak, hanem példaképnek tekint, a keresztény lovag királynak, aki hitből merített erőt, igazsággal kormányzott és kardját csak akkor emelte, ha a békét és az ártatlanokat kellett megvédenie. Ő volt az, akiben a bátorság nem vált kegyetlenséggé, az erő nem vált önkényessé, és a hatalom nem fordult el a szolgálattól.
Évszázadokon át magyar katonák százezrei kiáltották harcba indulva Szent László segíts, mert tudták, hogy ő nem csak a földi csatatéren, hanem az örökké valóságban is példakép és oltalmazó. Adurunk, hogy mi is a lovag király szellemiségében éljünk. Töltsen minket tiszta szívvel, hűséggel és rendíthetetlen hittel. Taníts minket, hogy a hatalom számunkra ne kiváltság, hanem felelősség legyen. A parancs ne uralkodás, hanem vezetés, szívvel, lélekkel, emberséggel. Szent lelked bölcsessége vezessen bennünket az igazság, az önfegyelem és a becsület útján, hogy ne csak irányítók, hanem példaképek lehessünk azok számára, akiket ránk bízol. Urunk Istenünk, ahogy László királyt is megáldottad, úgy segítsd és áld meg e szétszabdalt, de mégis egyetlen magyar nemzetet, hogy ne csak 1000 éves múltja, hanem élő, reményteli jövője is legyen. Őrizd népedet a hit, a béke és a szolgálat útján. Az Atya és a Fiú és a Szentlélek nevében. Amen. Tisztelettel kérem fel Szűcs Lajos urat, tartsa meg Szent László élete, munkássága című előadását. Üdvözlöm a tisztelt jelenlévőket és a megemlékezőket ezen a szép mai napon. Erős volt a keze, tetszetős a külseje, s miként az oroszlánnak hatalmas lába, keze, óriási a termete, a többi ember közül vállal kimagaslott. Így árasztotta el az adományok teljessége, és ez már testileg is méltóvá nyilvánította a királyi koronára. Ki volt első László, akiről az alábbi monda is szól? László királyunk 1046 körül született első Béla középső gyermekeként, menekültként Lengyelországban. Első András halála után hazatértek Magyarországra testvéreivel, majd apja első Béla halála után segítette nagybátyját, Salamon királyt, akit később le kellett győznie testvérével, Gézával. Gézával együtt uralkodtak, majd halála után 1077-ben megkoronázták a Magyar Királyság uralkodójának, Lászlót. Az országban ekkor a külső támadások és a belső lázadások miatt már anarchikus állapotok uralkodtak. Ebből a helyzetből kellett első László királynak rendet teremtenie. Konszolidálnia kellett az országot belügyi szempontból. 1077 és 85 között kiadta első és harmadik törvénykönyvét, melyben súlyos büntetést szabott ki a tolvajoknak, illetve azoknak, akiket őket bújtatták. Például, ha valamely szabadot vagy rabszolgát lopáson érnek, akasszák fel. Az olyan rabszolga pedig, avagy szabad ember, aki libát vagy tyúkot lop, fél szemét veszítse, és amit lopott, adja vissza. A szabad ember 10 dénár értékűt lop, minden vagyonával együtt vesszen el, ha kevesebbet, egyik szemét válják ki. Büntette viszont azt is, aki nem ítélte el a tolvajt. Ha a bíró a rabszolga orrát nem vágja le,
vagy a szabadot nem akasztja fel, vesszen el mindene, fiain és lányain kívül, s magát a bírót adják el. László király egyházpolitikai téren is folytatta a Szent Istváni utat, vagyis a krisztianizáció megerősítését. Első körben szentté avattatta 7. Gergely pápa hozzájárulásával 1083-ban első Istvánt, Imre herceget, Gellért püspököt, valamint Zorord András és Benedek Zoborhegyi remetéket. Ezzel a tettével megerősítette a magyar kereszténységet a nyugat számára. A magyar egyházmegyei beosztásban is jelentős átalakításokat hajtott végre. Például 1091-ben létrehozta a zágrábi püspökséget, áthelyezte a kalocsai érsekség központját Bácsra, melyen megerősítette a király uralmát a peremvidékeken. Az erdélyi püspökség székhelye ettől kezdve lett Gyulafehérvár. A felvidéken létrehozta a nyitrai püspökséget, biztosítva a térséget az uralkodó hatalma alatt. Kialakította a főesperesi hálózatot, mely a világi és egyházi igazgatást egységesítette, tehát innentől kezdve a vármegyék és az esperességek határai egyeztek. Székes és társaskáptalanokat alapított, fejlesztett, melyek a hivatalos ügyekben jártak el. Több monostort is alapított, amellyel ugye a bencés apátok tevékenységét növelte. Ilyen volt a magyaródi, a bátai, a kolozsmonostori, a somogyvári, a hahóti és a szentjobbi. Szentjobb pedig István jobbjának megőrzése miatt kiemelkedő zarándok helyé vált. Legjelentősebb egyházpolitikai ténykedése 1092-ben a szabolcsi földvárban tartott zsinat volt. Ugye azért érdekes, mert zsinatot alapvetően csak a pápa tarthatott. Ezen a zsinaton kifejezte, hogy a magyar egyház vezetője a mindenkori uralkodó. Szabályozta a cölibátust, vagyis a papi nőtlenséget. Tehát innentől kezdve a papok másodszori házasságát tiltotta, a meglevőket pedig meghagyta. Tiltotta a falvak elvándorlását a templomok mellől. Kötelezte ismét az ünnepeken való templomlátogatást, és tiltotta a vasárnapi vásártartást. A külföldi papokat csak vizsgálat után fogadták be az országba, és utána látták el egyházi javakkal. Az istenítéleket megtiltotta az apátságoknak, ezután csak püspöki székhelyen lehetett végrehajtani, pontosították a magyar egyházban megtartandó ünnepeket. És külpolitikai téren a pápaság és a császárság küzdelmében, vagyis az investitúra harcban egyre inkább a császár felé közeledett. 1091-ben felvette a Moézia királya címet. Ugyanebben az évben meghalt Ipimirovics Zvonimir horvát király, akinek felesége Ilona, tehát László húga a bátyja segítségét kérte a kialakult belső viszálykodás miatt. László sereggel vonult be a tengerparti Horvátországba 1091-ben, de ahogy rendet teremtett, sietnie kellett a bánságba betörő kunok ellen hadat viselni. Az 1095-ben kitölt cseh trónviszály miatt sereget szervezett és segíteni akarta a Konrád brünni herceget, de július 29-én betegségtől meggyengülten a cseh-magyar határ közelében elhunyt. Földi maradványait az által alapított somogyvári apátságba vitték, ahonnan az 1100-as évek elején áthelyezték az átalapított váradi székesegyházba. A legenda szerint, amikor a főurak azon vitatkoztak, hogy hová helyezzék el, végső nyugalomba, akkor Isten által vezényelve a holttestét szállító kocsi elindult Várad felé. Halála után 97 évvel, 1192. június 27-én harmadik Celesztin pápa jóváhagyásával és két bíboros jelenlétével harmadik Béla király Nagyváradon szentté avattatta László királyt. És ekkor a déli órákban egy fényes csillag megjelent a váradi székesegyház felett, jelezve mindenki számára, hogy Isten letekintett László földi maradványaira. Szent László halála után példaképé vált a későbbi korok számára is, hiszen Nagy Lajos király egyik példaképe volt, még luxemburgi Zsigmond halála után a nagy király mellé lett eltemetve Váradon 1437-ben. Szent László jelentőségét mutatja, hogy lánya Piroska, görögül Eiréné, aki Ioannis Komnészos bizánci császár felesége lett, és vele együtt a Szent Bölcsesség, vagyis az Isztambulban található Aja Szófia belső kupola részére mozaik formában is felkerült. És hogy mi mit köszönhetünk Szent László királynak? Megmentette a magyarságot attól, hogy a szomszédaink kiírtsanak minket, ha a pogányság visszatér.
megerősítette a Magyar Királyságot a keresztény hitben való megtartásával. Belpolitikai rendet és biztonságot teremtett, míg Horvátország megszerzésével közép-európai hatalommá vált az ország. A későbbi korok harcaiban erőt adott a magyar katonáknak a hazájuk védelmében. Erőt mutatott azok ellen, akik az ország ellen támadtak, legyen ez külső, például úzók, hunok, besenyők, és belső pogányok, tolvajgyilkosok, ellenségek ellen. Hitet adott a népnek, amikor megerősítette a belső rendet, és biztosította a kereszténység hatalmát. A Pirkódexben található 1500 körül íródott ének Szent László királyról a következőképpen búcsúzik a Szent Királytól. Dicsérjük, magyarok, Szent László királyt, bizony érdemli mi dicséretünket. Dicsérik őtet angyalok mondván, üdvözlégy kegyelmes László király. Köszönöm szépen! Jöjjetek, álljunk fel! Zászlókkal tiszteltek! Mondjuk el együtt, ami Úr Jézustól tanult imádságot. Mi atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved. Jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma, és bocsáss meg a mi vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne védj minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Foglaljunk helyet. Hölgyeim és uraim, Szent Lászlóra, a lovak királyra emlékezve szálvirágokat helyezünk el a szobornál, majd ezt követően átvonulunk a Vitézikőhöz, ahol folytatódik megemlékezésünk. Amint annak a megemlékezésnek vége van, kérem önöket, csatlakozzanak a Panoráma teraszon rendezett szeretett vendégséghez.
László! Vál! Hozz! Felállítási helyről lépés! In! Dúj! Tudod, hogy egy